A keleti pályaudvar és környéke a felszín alatt sincs sokkal jobb állapotban, mint a felszínen. Jó pár egykori mávos bunker van errefelé a föld alatt. Közös jellemzőjük, hogy mindegyik évtizedek óta elhagyatott és pusztul. Ez még egész tűrhető állapotban is van, de találtunk egy olyat is, amire a legmegfelelőbb szó talán az, hogy horrorbunker. Olyannyira elhanyagolt és elfeledett, hogy már az ajtaja is félig a föld alatt van, rendkívül nehéz megközelíteni. De miután lement az ember, hát abban sincsen sok köszönet. Figyelem, felkavaró képsorok következnek.